evangélikus reformról például, amelyik a Luther reneszánsz volt, tehát a Péternek olyan volt, úgy a Luther és ez az evangélikus reform. A művészetek utcájában indítók, a Bórászó ifjúség, ahol ez művészet a Mozgás Színháza, 19-től a Mesterségvarban, jazz, Rosanóra, a Boremus bemutatkozó koncertje, Tűzszentelőadás a művészetek utcájában, csak ugyanazok 9-kor 9-től vasárnap a Telefonudvarban, a Bóruszékadók, a Majsi Nagy Koncert, 9-kor kezdődik, Oké Popovic meg, Világzene, Elkány, Mellől,